Erdély tele van csodálatos kulturális kincsekkel, de még a legtöbbről nem is tudunk. Nézzétek meg ezt! Erkeden vagyunk, és ennek a vártemplomnak a története több mint 900 éve kezdődött. Na de kezdjük az elejétől. Éppen a térképet nézegettem, és találtam egy mezei utat Segesvár és Udvarhely között. Körülbelül 11 kilométerre az aszfaltozott úttól fekszik egy parányi falu. Erked a neve. Ennek a falunak a története több mint 800 évre megy vissza. Amint a székelyek kitelepedtek ezekből a völgyekből, a szászok alapították meg ezt a falut. De feltevődik a kérdés, hogy mit kerestek itt a szászok. II. Géza király elkezdte betelepíteni a szászokat a mai Luxemburg területéről Erdélybe. A betelepítésnek egyetlen egy oka volt. Csak ugyan, mint a székelyeket, a szászokat is leszerződtette, hogy a királyság keleti határát megvédjék. Nem sokkal a betelepítés első hulláma után a mongol invázió, vagy ahogy ismerjük a tatárjárás, pusztító erővel megrázta a királyságot. És hogyan válaszoltak erre a szászok? Erdély szerte több mint 300 vártemplomot építettek. Még a családi házakat is úgy építették meg, mintha egy erődítmény lenne. Falat érve és ablakokat olyan magasra építve, hogy ne lehessen könnyen behatolni. A szászok kulturális hagyatéka Erdélyben felbecsülhetetlen. De, és van egy nagy de, sajnos Erdély és a szászok története nem végződik jól. A kommunizmus meg más diktatúrák Erdély szerte, de egész Európában és még Ázsiában is nem ismerték el a kisebbségeket. A kisebbségek felszámolására való törekedések arra kényszerítették a szászokat, hogy elhagyják 900 év után Erdélyt, és visszatérjenek a nyugati gyökereikhez. 100 évvel ezelőtt itt Erkeden több mint 600 szász lakott. Ma csak 6-on maradtak. Ez az erdélyi szászok története egy nagyon kicsi dióhéjban. Arra kényszerítették a szászokat, hogy elhagyják 900 év után Erdélyt, és visszatérjenek a nyugati gyökereikhez. 900 éve volt? 150, körülbelül szinte 900 év.